Ide fiúk, ide a nagysrácok elé gyertek, mert ti vagytok egy kicsit kisebbek, ők meg egy kicsit nagyobbak. Gyertek lányok, ti is ide. Így, gyertek Angi, ide sétáljatok be. Mosoly. Úristen, de jó. Jó, fiúk, egy picit ebbe az irányba lépünk. Lányok, egy picit abba az irányba lépünk. Én meg is ide lépek. És azért volt az a kis készülődgetés és elnézést ezért a nyílt helyzetért. Most egy olyan produkció következik, amit mind a két csoport, a kőbányai tengertánc csoport és a lőrinci langallósok is megtanultak, és arra gondoltuk, hogy mi lenne, hogyha egyszer együtt eltáncolnánk, úgyhogy még ez soha nem volt ilyen formában előadva, úgyhogy ez most egy ős bemutató. Akiket az előbb láttak, ők voltak a Tébláb tengertánc csoportja, akiket pedig most a tengertánccal együtt látnak, ők a langalló csoport, a Tébláb Művészeti Iskola első-második osztályosai, nagyon-nagyon ügyesek, nagyon sok fellépésük volt az idei évben, egyébként jó sokan is vagyunk, hál' Istennek. Elmondhatom, hogy én tanítom őket, és nekem óriási nagy öröm velük minden héten, kedden és szerdán eltölteni másfél órát. Nektek is jó? Ebben bíztam, ebbe a válaszba. Szóval most egy olyan táncot fogunk eltáncolni, ami egy kicsit szerkesztett táncforma. A tánc anyaga felcsík táncaiból tevődött össze. Erdélyben van egy nagyon gyönyörűséges néprajzi terület, jó távol innen Budapesttől, a keleti Kárpátok lankáira csúsznak fel a települések, és hát az Old folyó partján van egy olyan 15-20 falunyi település, ahol hasonlóakat táncolnak, és hát ezek most olyan táncok, amelyek a gyermekek számára is abszolút használhatóak, úgy hívják ezeket, hogy polgári, ilyen újabb keletű polgári táncok, ezekből szerkesztettünk össze egy kis produkciót. Őket majd a Téblábnak a Vadrózsa csoportja követi, úgyhogy a vadrózsások is készülődjenek, remélem, hogy ide ér mindenki addigra. A színpadon a Tébláb vegyes válogatottja, elől a langallósok, mögöttük pedig a tengertánc. Úgyhogy fogadják őket sok szeretettel. Jártak-e itt farkasok, jártak-e
Menjetek nyugodtan előrébb egy picit, Júlcsi, bátran, hogy hajoljatok meg. A Téblár Művészeti Iskola tengertárs csoportja itt középen, és a Langalló csoportja. És hát nagyon-nagyon szépen köszönöm nekik is, meg a szülői gárdának, akik ilyen lelkesen támogatják a Téblár Művészeti Iskola munkáját. Ezt természetesen minden csoportnál elmondhatnám, de most itt érzem ennek a jelentőségét. Köszönöm szépen, maradunk még a színpadon, vagy lemegyünk? Mit csináljunk? Maradjunk még egy picit?
Akkor még egy gyors meghajlás, ez. Aztán futás. Köszönöm szépen.